Az Újlipótvárosi Klub Galériában Gergely Nóra keramikus művész képzőművészeti kiállításán. Felkérem Balkai Géza színművész nyissa meg a kiállítást. Köszöntök mindenkit. És szeretnék egy pár dolgot itt elolvasni. Budapest 1995. augusztus 23. Gergely Nóra kiállításának megnyitó eszéje. Újlipótvárosi Galéria, 17 óra pár perc, szerdai napon. Balkai Géza vagyok, történetesen. Pedig Gergely Nóra, szintén zenész. Beszélnek a képek. Ha képességesek, tehát jók, néha még esetleg zseniálisak is. De hát ugye nem vagyunk utókor a saját jelenünknek, így le kell mondanunk arról, hogy megcáfolhatatlanul megállapítsuk önmagunkról, hogy zseniálisak, vagy kismesterek voltunk, vagyunk. Tájvíziók, mondja a megnyitó. Így az ezredék vége felé sajnos több vízióink vannak, mint tájaink. Ám ha helyesen vizionálunk, megteremthetjük, előképezhetjük a magunk táját. Gondolom, itt is ez történik. Leképezése, leképírása annak, ami lehetne körülöttünk, ha néha nem csak vízióinkra, hanem a magunk tájékára is figyelni. Mert mi más, ha nem költészet, egy körvonal, mely hiányokat próbál kitölteni, tehát saját víziókat, saját tájakat teremteni. Ez is persze képzavar, ugye? A nők úgy tartják, nem fogalmaznak egyértelműen. Az ütés egyértelmű egyedül, azt mondják a férfiak. Most úgy gondolom, érzem, látom, képekben egyesül az ütés, a férfi egyértelműsége, lásd vízió, a táj körüljárhatóságával, lásd úgymond nő. Tájoljunk és vizionáljunk. Magyarán legyünk önmagunk költője. Aki nem szereti a körüljárható egyértelműségeket, a tájakat és víziókat szembesíteni önmagába, az nem költő, hanem költekezésre fegyelmező adóhivatal. Figyeljünk tehát a vonal szépségére, és ne a vonalasok vonaltalanságára. Ők az érdekesek. Érdekes, hogy sajnálom, ők voltak mindig többen. Zárnyitó szó. Gergely Nóra képei. Képei egy korszaknak, amelyre jó visszagondolni, egy tájnak, melyben lehetne élni, és időnként szépet vizionálni. Hát teremtsük meg tájainkat. Jelöljük ki a vonalakat, rajzoljuk, vázoljuk fel magunkat, egy vízióban is akár. Aztán nézzük meg, ki mit talál. A végén lesz palotai bor is, tájjel. Most pedig két Kondor Béla verset szeretnék felolvasni. Azért a Kondor Béláét, aki fenti dadogásaimat sokkal egyértelműbben írta képre és betűre. Egy boldogságtöredék. William Blake úrnak tisztelettel a másvilágra. A komoly felhők szoknyáskája alá beférkőzött az aranynap, és ötágú sugaraival cirógatja, tapintja a domború földet aranyosan. Másik arany kezével bogozza a felhőbogokat, hogy meztelenül simulhasson. Nincs többé ablak, és semmi ház, nincs ruha, kuckó és aranyos szégyen többé. Íme egy perc. Valaki felét hajol, félmeztelen, kér és vár. Arca csupa ránc, bánkódás a holnapért. Félsz.
Hirtelen vakaromzik, majd a viszkető helyet gondosan benyálozza. Vonásai kitágulnak, elsimulnak, ásít. Bizonyosan arra gondol, hogy hideg nikkelezett szerszámokkal hamarosan mennek. Ezért feláll, gyorsan lép 5-öt, mintha menne, de abba hagyja ezt is azonnal, és intózkodni kezd. Sietés